Are you living here? Are you sleeping here? Are you sleeping here? Kisgyereknek volt egy operációja is. Hát kakas viadalt, azt nem szeretnénk amúgy nektek mutatni. Úgy. What if you had it all, but nobody to call? Maybe then you'd know me. 'Cause I've had everything, but no one's listening, and that's just fucking lonely. I'm so low. Sziasztok! Sziasztok! Ma megmutatjuk nektek Bangkoknak az egyik legszélsőségesebb területét, ahol a legszegényebbek és a leggazdagabbak élnek. Van egy nyomornegyed ezen a kerületen belül, ahol körülbelül 100 000 ember él borzasztó körülmények között, és ez Bangkoknak a legrégebbi nyomornegyede. Ugye nem minden a luxus és a csillogás, amit itt láttok mögöttünk, felhőkarcolók mindenhol, hanem sajnos itt is élnek, mint minden nagy metropoliszban, szegény emberek. És amíg bemegyünk a nyomornegyedbe, addig hadd meséljünk nektek egy kicsit róla, hogy jobban megértsétek. Szóval Klong Toei több részre van osztva, és mindegyiknek megvan a maga sajátossága. Az egyik legismertebb szegény negyed itt, mert ugye kerületekre van osztva, a Lok 1, 2, 3, de van a Lok 4, 5 terület, ahol bádokból és fából épült házak sorakoznak, de vannak olyan részek is, mint a Housing Project Flats, 1-től 10-ig, ahol a kormány már modernizált lakásokat épített az itt élők számára. Sokan napi 300-500 batot keresnek, ami körülbelül olyan 8-14 euró átszámítva, ami elég a megélhetésükre, de hogyha fizetniük kell ezt a kis bérlakást, amiben laknak, ami 2-3 ezer batba kerül, az olyan 50-80 euró átszámítva, akkor azért már az igazán megterhelő nekik, hogy azt kifizessék. És igen, hát más kerületekhez képest ez nagyon olcsó, de az embereknek a fizetéséhez, hogyha hozzáviszonyítjuk, akkor ez igenis elég sok. A kormány által biztosított bérlakásokban nagyon alacsony bérleti díjat fizetnek, körülbelül 100 vagy 200 baht körül van a bérleti díja havonta. És ugye vannak ezek az illegális telepek, amit a kormány már régóta tervez, hogy lebontsa. És bizony nem sokára eljön az idő, amikor a kormány megvalósítja a terveit, és ugye azt elfelejtettük elmondani, hogy mi is ebben a városrészben vagyunk. Tehát ez, amit itt láttok mögöttünk, ez Klong Toei, de a másik oldalon pedig ott vannak a szegények. Állítólag egy éven belül ez az egész szegény telep lebontásra kerül, és ilyen felhőkarcolókat fognak építeni, illetve házakat. Mondjuk én arra kíváncsi leszek, hogy hány ilyen bérlakást fognak ezeknek a szegény embereknek létrehozni. Ugye arról nem szól a fáma, hogy akik illegálisan tartózkodnak ott ezekben a bádokházakban vagy bádoglakásokban, hogy ővelük mi lesz, hogy őnekik fognak-e esetleg segítséget nyújtani, vagy mi lesz velük egyáltalán. Amit biztosan el tudok mondani, hogy ezek az emberek így találtak valami kis munkát maguknak, árulják ugye a portékáikat a környező kis piacokon, és őnekik viszonylag van egy fix bevételük. És hogyha ezektől az illegális lakóktól elveszik ugye ezt a bádoglakást, akkor fennáll a veszélye esetleg annak, hogy kiszorulnak mondjuk egy peremkerületre innen a belvárosból, és akkor borul minden. Akkor nem biztos, hogy lesz már lakásuk, nem biztos, hogy lesz már munkájuk, szóval biztos vagyok benne, hogy ezek az illegális lakók, ezek félnek ettől. Igen, de vannak segélyszervezetek, akik segítik őket, akár étellel, vagy egy kis pénzzel. És egyébként ezekben a kerületekben még iskola is működik. És akkor most menjünk, és nézzük meg pontosan, hogy élnek, és mint élnek. Itt vagyunk ennek a szegény negyednek a peremén, itt megy a főút, itt megy fölül a fizetős autópálya, és hogyha itt bekanyarodunk a fizetőkapuk előtt balra, a folyó irányába, akkor rögtön ebben a szegény negyedben találjuk magunkat. De csak az egyik részén, ugye, amit mondtuk nektek, ezek a lemezből készült házak vannak itt, tulajdonképpen ilyen bádokházak. Ez a 4-5-6-os blokk. Van egy régi vasúti sín itt, ezen már nem közlekednek a vonatok,
hiszen ugye a folyónak a kikötője és a dock az össze volt kötve egy vasúttal, itt húzták a konténereket, de ez már nem működik. És akkor most megyünk befele, és meglátjuk, hogy mit tudunk nektek megmutatni. És akkor nézzétek, hogy itt árulják a portékáikat, ezek a szegény emberek. Ugye, ahogy mondtuk, itt nyilván olcsóbb minden, mert ők nagyon keveset keresnek. Nyilván azt azért hozzá kell tenni, hogy azért ennél is élnek szegényebben emberek, hiszen ezek viszonylag úgy házformájú kis lakható egységek. Tehát vannak olyanok, amik tényleg bádokból, meg ilyen falemezből vannak összetákolva. Oda is mindjárt elmegyünk, ne izgulj. Nyilván vannak kerületek. Ez a kerület, ez így néz ki, általában nekik van áram. Ugyanúgy, semmiben sem különbözik azon kívül ez a városrész a többitől, hogyha bárhol a városban vagy. Annyi, hogy itt szegényebbek az emberek. Most elmegyünk az iskolának az irányába, ami erre jobbra van. És nyilván ezeken a kerületeken, vagy ezeken a részeken este azért nem ajánlott sétálni, mert viszonylag nagyobb a bűnözés, mint a városnak a másik részén, vagy akár a kerületnek a másik részén, ugye? Hiszen a mi szállodánk is itt van. 10 percre konkrétan. 10 perc motorútra. Ez egy missziós központ és sportpálya. És akkor most neked, Anika, megmutatjuk, hogy itt is szárítják a tojáshéjat, nézd, úgy, ahogy te szoktad. És hogy ez miért jó? Hát azért, mert kiszárítod, és akkor ilyen port tudsz belőle csinálni. Nagyon jó a csontoknak. Így van. Akár a tyúkoknak is megenni, vagy akár az embernek, ugye beleteszi a vizébe, és akkor az egészséges. Nézzétek meg, hogy itt bent, Szavadiká, hogy itt élnek emberek. Nézzétek meg, ott a kisgyerek szépen el van, és így élnek az emberek itt, sajnos. És ez az iskola itt, ez belül. Nem is lehet innen szerintem bemenni. Innen kívülről jobban meg tudjuk nektek mutatni, gyertek csak! Hogyha ide visszajövünk, akkor ott a bejárata az iskolának, ahol a motoros jön, és ez az iskola itt. És be van zárva, tehát ide bemenni nem lehet. Védik a gyerekeket is, gondolom. Itt is árulják szépen a kajákat, főzöcskéznek. Az a lényeg, hogy vannak itt ilyen üzletek, és az üzleten belül ott áll a motor, és ők itt laknak. De tudjátok, az a jó, hogy bármennyire szegények ezek az emberek, dolgoznak. Tehát nem sírnak, hogy nincs pénzük, meg segélyen élnek, nyilván segélyt is kapnak, de dolgoznak is mellette. És sokan körülbelül 3-4 eurót keresnek naponta. Az nagyon kevés pénz. Itt rotyog a finom főzelék. Sokaknak még mosógépjük sincs ugye a lakásokba vagy házokba, és ezekkel tudnak itt mosni. 20 bahtba, illetve 40 bahtba kerül, attól függően, hogy mekkora mosógépet akarnak megtölteni. És ezen a területen amúgy népszerű a kakasviadal, tehát abból is
lehet szerezni pénzt. Ott van például szembe egy kakas a rács alatt. Nyilván akinek a kakasa nyer, az kap egy kis pénzt. Ez is ilyen illegális. És ugye itt folyik egy ilyen csatorna, eléggé piszkos. És ott, hogyha beljebb fogunk menni, akkor emellett élnek a legszegényebb emberek itt a közösségen belül. Ezen a fa tákolmányon tudnak átmenni a túloldalra. Itt a kötél, és akkor így áthúzzák magukat. És azt azért hozzátenném, hogy ez egy olyan fa tákolmány, aminek szigetelő tábla van alá eszkábálva, és amiatt lebeg a vizen. Most bemegyünk ide, mert ez igazából kvázi egy fő utcája volt ennek a nyomornegyednek, ezek pedig a kis utcák. Szavadika! Itt teregetik a ruhájukat, frissen mosott illat van. Itt egy papagáj. Nézd, milyen aranyos. Kis papi. Félős. Félős papi. Szavadika! Szavadika! Érdekesség még, hogy simán így be lehet látni a lakásokba. Nézzétek meg, hogy ott az ágy konkrétan. Amúgy vannak olyan házak, amik kétszintesek, tehát fölül is más család lakik, és alul is más család lakik. És akkor, amit a Merci említett, itt lesznek a kakasok. Igen, a búra alatt. Ugye őket, hát sok kakast ugye a kakasviadalokra tartanak. Le vannak így fedve. Szavadika! Szavadika! Ők azért jó erőben vannak ezek a kakasok. Nézzétek meg, hogy milyen nagyok. Wow. Ővelük vannak a És ott hátul is vannak. Hát kakasviadalt azt nem szeretnénk amúgy nektek mutatni, ugye, mert az tiltott, az nem szabad, és mi sem akarjuk látni, ahogy egymást gyilkolja két állat. Ezt reméljük, hogy azért megbocsássátok nekünk. Nézd meg, hogy egymásnak feszülnél most mind a kettő. Hát jobb a békesség, menjünk tovább. Ezek a kis szellem lakok, szellem kastélyok, ezek itt is jelen vannak. Mondjuk úgy, hogy nem ez a legtisztább kis passzázs itt, amin keresztül megyünk, és sajnos a szag is erről uralkodik. Itt is ott bent áll a motor. Mondjuk úgy, hogy ez itt egy szegényebb rész. Valaki itt a szabad ég alatt szokott például aludni. Olyan jó idő van. Szavadika! Szavadika! Itt is ugyanúgy megvannak a mosógépek, ahogy korábban már ezt mutattuk. Ez egy zsákutca. Itt van egy-két bádogház még a legvégén. És ugye valaki például itt alszik bent, tehát hogy ő tényleg szerintem a nincstelen kategória. És akkor ezek a bádogházak vannak itt. Ugye ezek teljesen illegálisak.
baromfiakat tartanak nyilván a kis tojásért, aztán később a húsváért. Közben nem tudom mennyire látni, de itt a csatornába teknős békák úszkálnak a szeméten kívül. Are you living here? Are you living here? Are you sleeping here? Yeah. Could we see? Could we see? Could we see? See. Levesszük a cipőnket. Just to make a photo. Are you living here? Yeah, sleep. Oh. Buddha. How long are you living here? Huh? How long are you living here? 10 years? 20 years? How long? How long are you live here? How long? Stay. How long are you living here? How long are you staying here in this house? About 40 40? years. 40 years? Yeah. Oh, it's a long time. Are you selling something? Are you selling something? Do you have something to buy? I'm little English. Little English? Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Where you come from? From Hungary. We are from Hungary. Oh. Far away. Yeah. Kopkunka. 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 Uncle. Have a beautiful day. Yeah. Bye bye. Bye bye. 40 éve él itt. Ilyen körülmények között. Azért ez szomorú, és látjátok, hogy hiába szegény és rossz körülmények között él, nagyon kedvesek. Nem nagyon beszélt angolul, de megértette, amit szerettünk volna, és meg szerettük volna nektek is mutatni, hogy elhiggyétek azt, hogy borzasztó, és nem csak egy utca él itt így, ebben a metropoliszban, hanem sajnos egy egész negyed, egy egész kerület. Annak ellenére, hogy ilyen szegények, attól függetlenül nagyon közvetlenek, nagyon kedvesek, és árulják a kis portékáikat. Tehát, hogy én ezt még mindig azt gondolom, hogy ha árul valamit, vagy tesz valamit azért, a pénzért, amit kap, az még mindig jobb, mint hogyha kifekszik az utcára, és csak kunyerál. Hú, szegénynek milyen a taraja. Hú, de milyen nagy tarajod van, a fene egye meg. De mindegyiknek, ezek lehet, hogy ilyen fajták. Nézd meg, már ő motorozna, a cowboy. Szóval az a lényeg, hogy ha már tesz valamit érte, egy kis valamit, az már valami. És nem csak elvárja azt, hogy te adj neki pénzt. És visszaértünk a főútra. Itt van egy hatalmas, nagy, színes, nagyon hosszú sorház. Én azt gondolom, hogy ez is a kormánynak már az építménye. Feltehetően ez a kormánynak az építménye. Így van, ugye, ezért olyan körülbelül 100-150 batot fizetnek per hó. Szóval ők nagyon babonásak, és ők, hogy ezt egy korábban videóban mondtuk már, hogy ők hisznek a karmában, és ezért viselkednek ők úgy, ahogy ezért mondtuk nektek azt, közben itt egy autószerviz is, ezért mondtuk nektek azt, hogy egy nagyon szimpatikus vallás ez a buddhista vallás, mert ugye ennek is, hogy ők így viselkednek, ennek is részben a vallás az oka. Csak hogy értsétek, mindjárt átmegyek és megmutatom. A bubble tea itt 20 bahtba kerül. Ezt máshol ilyen 40-50 bahtokért láttuk. Tehát, hogy igen.
Mondjuk úgy, hogy kerületen belül hatalmas nagy a kontraszt. Nem merem azt mondani, hogy ez olyan, mint 8. kerületnek Pesten bizonyos részei, mert szerintem itt sokkal szegényebbek az emberek, mint ott. És annak ellenére, hogy ilyen szegénységben élnek itt az emberek, ugye a Merci mondta, hogy nyilván százalékos arányban, hogyha a kerületeket nézzük, akkor itt valamivel nagyobb a bűnözés. Viszont én még mindig azt gondolom, hogy ez is elenyésző, hiszen az emberek itt kint mernek hagyni mindent. Szóval nem problémáznak, és ezt vettük egyébként az egész Tájföldön tartózkodásunk során észre, hogy egy kertészeti áruda, akár így a semmi közepén, vagy itt az emberek a dolgaikat, de mindenki kint meri hagyni. A bukós isakokat 20 motorból 18-on ott hagyják rajta, mert nem lopnak az emberek. Természetesen itt is működnek jótékonysági szervezetek. Egy gimnázium például. Hiszen a szegénység nem ok arra, hogy te tanulatlan legyél. Mert szegény ember is lehet okos, és viheti valamire. Tehát ők itt bármennyire szegények, mégis megadják nekik a lehetőséget, hogy amikor a gyerek az iskolába megy, lehetősége van kilépni ebből a közegből. Igen, és látjátok, most ment be az iskolás, ide az iskola udvarára, és szegénység ide vagy oda. De érdekes módon egyenruhára itt is van pénz. És szerintem az egyenruha egy iskolában igenis jó dolog, legalábbis én ezt gondolom, mert hányszor van az, hogy egy óvodába, egy iskolába egymást csúfolják a gyerekek, hogy ilyen ruhája van, vagy olyan ruhája van, vagy éppenséggel kitűnik az egyik gyerek, mert ő egy gazdag családból származik, a másik gyerek meg egy nagyon szegényből, ebből is sok probléma születhet, és igenis, az egy jó dolog, hogyha egyenruhája van valakinek, vagy egy osztálynak, vagy egy iskolának, mert így az a szakadék a gyerekek között eltűnik. De erre is be lehet menni. Menjünk be. Őket úgy hívják, hogy ő itt a Railway közösség. Amúgy tudjátok, hogy mi a nagyon érdekes, hogy itt vagyunk most ebben a városrészben, és egyáltalán nem félünk. Tehát, hogy egy másik városban, egy ilyen környezetben az ember szerintem rettegne. Itt is nézzétek meg, hogy ez egy lakás, ember. Te jó Isten! Vettünk egy Red Bullt. Mennyibe került, Merci? 12 baht. Az semmi igazából. Ilyen 10-12 batért kapod meg ezt a Red Bullt. És most ezt fogjuk elszürcsölni. Közben itt mellettünk, ahova letettük a motort, itt meg a kisgyerek játszik. Kis kivágott fadarabbal, meg kavicsokkal. Here. Here? Here? Could we see? Megkértük ezt a nénit is, hogy mutassa meg, hogy hogy élnek a gyerekkel. Nézzétek meg, hogy itt él benn. And where are you sleeping? Are you sleeping here? Are you sleeping? Are you sleeping here? Oh my God. How long? How long are you living here? How long? Yeah. How long? Like that. Oh. Yeah, I know Oh. working. A husband working. Kisgyereknek volt egy operációja is, szegénynek.
Hány éve élsz itt, az a kérdés? 30? 3 or 30? 3? 3 éve él itt. 3 éve, nem él olyan régóta itt. Oké. Kopkunká! Kopkunká! Szavadika! Milyen kedvesek itt az emberek, srácok. Elképesztő. Szavadika! Szavadika! Hello! Kopkunká! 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 Have a beautiful day! Bye bye! Ide szaladt hozzánk egy kis kutya. Nézzétek meg, hogy milyen szép szőre van. Van nyakörve, tehát biztos, hogy van gazdája, nem kóborkutyus. Lehet, hogy itt valamelyik ház tulajdonosa. Nagyon kis cuki. Elmentünk még megnézni azoknak az embereknek az otthonait, akik a csatorna mellett élnek. Majd elhagytuk Klongtöjt. Soha nem fogjuk elfelejteni, amit ott láttunk és tapasztaltunk. Szívszorító volt látni, hogy ezek az emberek milyen körülmények között élnek. Nem tudunk mindenkinek segíteni, de amit megtehetünk, hogy figyelmet adunk, és nem fordítjuk el a fejünket. Ami lenyűgözött minket, hogy még a legnehezebb körülmények között is tudnak mosolyogni, és boldogok lenni. Ez mindig emlékeztet minket arra, hogy az igazi értékek nem a tárgyakban vagy a luxusban mérhetőek. Mi minden útunk során törekszünk arra, hogy ne csak a díszes homlokzatokat lássuk, hanem a világot is. Még akkor is, ha néha fájdalmas. Lonely.